Sziasztok! És ahogy ígértem, érkezni fogok egészségügyi asztrológiával, és néhány dolgot szeretnék tisztázni, illetve mutatni nektek, hogy mi a tudományos alap, és mi a hitrendszer, mi az, ami még belefér, és mi az, ami nem fér bele ugye az asztrológiába. Ezt sok asztrológus nem fogja neked elmondani, pontosan azért, mert a továbbiakban is a szinkronicitás, a Carl Jungi hitrendszert szeretné továbbvinni. Azonban én úgy gondolom, hogy az asztrológia nem egy vallás, de ha valaki úgy gondolja, hogy egy vallás, akkor kezelje is úgy, tehát, hogy akkor tisztázzuk azt, hogy az asztrológia igazából csak egy hitvallás, tehát, hogy az nincsen okokozati összefüggés, nem fog semmi sem történni, valójában csak arról van szó, hogy hiszek benne, vagy nem hiszek benne, és hogyha nem hiszek benne, akkor sem fog semmi sem történni az életemben. Tehát jelenleg az asztrológia most itt áll a szinkronicitási folyamányaival, amikor azt mondja a mundán asztrológiával, és ezt az értéket használja, hogy ami fent, az lent is van, okokozati összefüggések nélkül, az valóban csak egy hitvallás. Azonban, ugye, amiről én beszélek, ott ugye a biológiai ciklus van összekötve az asztrológiai rendszerrel, és a ciklikus időrendi matematikai folyamatokban történnek ugye az oksági összekapcsoltságok, a biológiai ciklusokkal, epigenetikai hatásmechanizmusok tekintetében pedig vizsgálva van az én környezet szoros összekapcsoltsága. Úgyhogy ránéztem az orvosi asztrológiára, és ugye, ha megnézzük az asztrológiának a valóban működő matematikai idő-sorrendi variancia képletét, akkor a következőt fogjuk látni, és ezt érdemes tisztázni, és ez az asztrológia alapja, ez nem hitrendszer, az összes többi esetben, amikor a viszonypár egy nem okokozati összefüggés alapján történik meg, akkor az hitrendszer. Úgyhogy a tarotkártya olvasás az hitrendszer, igen. A orvosi asztrológia az hitrendszer, és megmutatom, miért hitrendszer. A mundán asztrológia sajnos még hitrendszerbe sorolható, hiszen nincsen tisztázva, hogy itt valójában a környezeti hatások vannak vizsgálva, a belső folyamatok által felülíródhatnak. És ezek figyelembevételével a mundán asztrológia tud előrejelezni, viszont egy bizonyos tényezőt nem vesz figyelembe, csak a külső folyamatokat vizsgálja, amely alapján a személy a ciklusnak, a biológiai ciklus folyamatainak, hogyha irányt tart, hogyha ezekben a folyamatokban a biológiai ciklus folyamatainak megfelelő megtapasztalásokat szerez, akkor tud egyensúlyban lenni a biológiai folyamataival. Ha nem teszi meg, akkor természetesen így is úgy is fog tudni működni, és működni fognak a folyamatok, egy későbbi időpillanatban jöhet létre, vagy ugye a belső folyamataival kell egyensúlyoznia, hogy a biológiai ciklusának megfelelően tudjon élni, viszont látjuk, hogy a legtöbb esetben az emberek nem a biológiai ciklusoknak megfelelően élnek, és ezért vannak azok a folyamatok, hogy a mundán asztrológia tekintetében ugye nincsen szoros megfeleltetési folyamat, amely alapján tényleg 100%-osan kimondható az, hogyha jön egy biológiai ciklus, amely mondjuk egy bolygó által lesz mérve, és hogyha ott akkor nem történik meg egy biológiai folyamat, akkor nem lehet egyértelműen kimondani, hogy most meg kellett történnie, nem kellett megtörténnie, mert hogy több esetben az ember nem tart lépést a biológiai ciklusával. Úgyhogy muszáj a teljes rendszert nézni, amelyben a belső érzelmi folyamatok és a külső folyamatok is vizsgálatra kerülnek, és az én környezet kölcsönhatása szorosan vizsgálatra kerül, és jobban meg lehet nézni azt, hogy ezek a
külső folyamatokkal, a biológiai ciklusokkal miért nem tart biológiailag ciklust ugye a személy, és hogy milyen torzulásokhoz vezet, hogyha valaki az idő ciklusával nem tart egyensúlyt. A biológiai ciklusának megfelelően nem vállal gyermeket, vagy ugye a biológia ciklusának megfelelően nem nő fel, és továbbiakban is ugye az érzelmi intelligenciáját nem fejleszti, az önreflexióját nem fejleszti, és milyen viselkedési mintákat őriz meg, amellyel ugye torzulást hoz létre a saját maga biológiai ciklusában, és a környezeti biológiai ciklusokra is ugye hatással van a társadalmi generációs szinteken is. Úgyhogy ha így közelítjük meg magát az asztrológiát, akkor egyértelműen látjuk, hogy a biológiai ciklussal összekapcsolt folyamatokban van ok-okozati összefüggés, amelyet érdemes megtalálni. Azonban például az orvosi asztrológia esetében, amikor a kos analógiát a fejjel, a bika analógiát a torok nyakkal kapcsolja össze ugye az asztrológia, és akkor menjünk végig az összes többin, az ikrek, tüdő, rák, gyomor, oroszlán, szívhát, felsőrész, szűz, belek, mérleg, vesék, derék, skorpió, kiválasztás, reprodukció, nyilaszcom, csípő, máj, bak, csontok, fogak, vízöntő, boka, keringés, halak, lábfej, nyirokrendszer. Akkor az nem ok-okozati összefüggésben történik, tehát egyértelműen kimondható, hogy az orvosi asztrológia egy vallás. Valaki vagy hisz benne, vagy nem hisz benne, és innentől kezdve a viszonypárok tekintetében nem fog semmi sem történni, mert az szubjektív torzításként felülírható. Hogy miért mutatom a matematikai rendszert, amely valóban időciklusokban a biológiai ciklusokhoz rendelt, ahol a következőt fogjuk látni. Ugye maga a jegyhelyzet analógia 1-től 12-ig van feltüntetve, azaz az Aries kapja az 1-est, a Kos kapja az 1-est, a 2-est a Taurus, a Gemini a 3-ast, és ugye ennek megfelelően a csillagi jegyek fogják megkapni az 1-től 12-ig való felsorakoztatást. Ugye tudjuk azt jól, hogy körülbelül egy hónapig terjed ugye egy csillagjegy analógia, 30 fokra van felosztva, így körülbelül ugye azt látjuk, hogy egy hónap 30 napra fog felosztani. 30 napra lehet felosztani. És hogyha egy becsült értékben nézzük, akkor az egy hónapot meg tudjuk feleltetni 30 napnak, azaz egy csillagjegyet ugye a 30 fok tekintetében arányosítani, és azt tudjuk mondani, hogy egy hónap egy valóban csillagjegy analógiának feleltethető meg, amely a 30 fokot lefedi. Tehát nagyjából ez maga az asztrológiának az alapja, és ezért van az, hogy egy csillagjegy tekintetében a napok számát tekintve, egy hónap tekintetében 30 fok az, ami látható az asztrológiai rendszerben. Ha viszonypárban megfeleltetjük a 30 napot 30 foknak, akkor ebben az egy hónapban eltelő folyamatok, amik létrejönnek, illetve hatások jöhetnek létre az életciklusban, a biológiai ciklusban, ebben a viszonypárban vizsgálandóak. Tehát maga a viszonypár, amit mindig össze kell kapcsolni, az az idő függvényében történik meg, amely tekintetében a 30 fok az az időnek felel meg. És ebben az időfüggvényben milyen eseményeket látunk, illetve milyen érzelmi folyamatokat, illetve megvalósulási folyamatokat fogunk látni. Amennyiben ugye egy matematikai rendszerben minden egyes időfüggvényhez és minden egyes variációhoz van érték kapcsolva, akkor a következőt fogjuk tapasztalni. Ugye a Kos analógiát figyelve, ahol a 12x12-es mátrixban felsorakoztatjuk az értékeket az idő függvényében, és magához az analógiához, a Kos analógiához rendeljük az idő egységeket, akkor egy egyenes függvénnyel le tudjuk írni ezt a folyamatot. Mi történik Bika analógiában?
Bika analógiában ugye azt látjuk, hogy elmozdul ez a folyamat, hiszen a bika analógia 2-es házban hoz értéket, és az összes többi esetén, hogyha toljuk ezeket a folyamatokat, akkor ennek függvényében fog létrehozni egy egyenest. Mi történik a Gemini esetében? Gemini esetében ugye ikrek analógiában a 3-as ház kap ugye analógiás szintet, a 3-as házban fog az ikrek analógia a legjobban érvényesülni. És itt fontos az, ha eddig nem volt egyértelmű, hogy maga a 3-as ház és az ikrek analógia lesz összekapcsolva, az időfüggvény. Mindegyik esetben magát a holt fogom keresni, hogy hol fog létrejönni ugye a legjobb analógia, vagy az időintervallumban hol fog létrejönni ez a megvalósulási lehetőség. Haladjunk tovább ugye a Cáncer esetén, látjuk szintén ugye a 4-es ház esetén fognak ugye az analógiák elindulni, majd pedig ugye haladnak tovább, és az időfüggvény esetében látjuk azt, hogy kezd kialakulni egy struktúra. Akik ismerik ugye a Frobenius normát, illetve ezeket a mátrix összefüggéseket, azok látják, hogy itt egy teljesen gyönyörűen leírható függvényállapotot látunk, ahol viszonyítjuk az időt a csillagjegyhez. És ebben a csillagjegyben vizsgáljuk az idő varianciákat. Jó, tehát, hogy ez maga az asztrológiai alap, amelyet látni kell. Tehát itt nem szinkronicitásról van szó, hanem idő alapú mérésről van szó, amelyben, amikor a bolygók bekerülnek a radix ábrába, akkor szintén ugyanazt fogjuk látni, hogy a nap ciklushoz viszonyítottan ebbe a 360 fokos körbe behelyeződnek a ciklus napidő függvényében létrejövő bolygó mozgások. Jó, tehát maga a radix ábra nem mást mutat, mint az idő függvényben létrejövő ciklus folyamatokat. Ez nem szinkronicitás, ez nem egy olyan folyamat, hogy ami lent egyenlő a fenttel, hanem csupán azt jelenti, hogy az idő függvényében vizsgált ciklus folyamatokat láthatunk. És itt jön az, hogy meg kell találnunk azt a viszonypárt, amellyel valóban össze tudjuk kapcsolni az időciklust a biológiai emberi időciklussal. Most az emberi életében mi az az időciklus folyamat, amelyet tudunk mérni, és amelyet időben mérünk? Ugye az életkor eseményekben, illetve ugyanúgy a nap, az időszak tekintetében az óra mérésével viselkedési mintákat tesz az ember. Megnyilvánul érzelmi folyamataiban, és fejlődik az érzelmi folyamataiban. Úgyhogy itt az összekapcsoló kapocs, amely esetében az időciklus folyamatait tudja mérni valóban összekapcsoltan az asztrológia a biológiai emberi viselkedési folyamatokkal, illetve a biológiai időskálákkal. Hogy kapcsoljuk a bolygókat bele ugye ebbe az időciklusba? És miért van az, hogy nem azt mondjuk, hogy fizikai okságban a Vénusz ezt és ezt határozza meg, mert ez nem igaz, nem a Vénusz határozza meg, hanem a Vénusz időciklusához kapcsolt biológiai folyamatot mérjük. És ez egy nagyon nagy különbség, mert nem a Vénusz az, ami hatással van ránk, hanem az biológiai időciklust, amelyet hozzá kapcsolunk szimbolikusan a Vénusz analógiájához, ezt mérjük, ezt az időciklust. Az ember életében és viselkedési mintájában hosszú évezredek alapján, megfigyelt empirikus mérések alapján bizonyos bolygókhoz, bizonyos érzelmi folyamatokat kapcsoltak hozzá. Ugye a Vénusz az örömforrásnak a szimbolikus fogalmát jelenti, megvan a megfelelő időciklusa, a naphoz igazítottan, és ugyanez a helyzet a Szaturnusz, a Plutó,
a Mars, a Merkur, illetve az összes többi bolygó esetében, illetve kentaurok, álló csillagok esetében is. Tehát nem magát a fizikai kapcsoltságot jelenti maga a bolygó, hanem egy időciklushoz kapcsolt biológiai hatást szimbolikusan kapcsol a rendszer, és ezt a viszonypárt vizsgálja. Na most mi történik akkor, hogyha ezt a viszonypárt valaki megbontja, és önkényesen, ugye azt mondja, hogy ez a biológiai időciklus, akkor fogjuk meg, és ugye orvos-asztrológia szempontjából fogjuk meg az időegységet, és kapcsoljuk hozzá egy fizikai testrészhez. Na most egyértelmű, hogy ezt a viszonypárt nem lehet megalkotni, hiszen a biológiai időciklus nem köthető egy szervhez. Tehát, hogy most mit kötök hozzá a kosmológiához? Most, hogy a láb az milyen gyorsan megy tönkre ebben a 30 napban, vagy nem is értem a gondolati összekapcsoltságot okozati összefüggésben. Szimbolikusan meg én úgy gondolom, hogy ezek már azok a szimbolikus összekapcsoltságok, ami a hit kategória, tehát, hogy mivel, hogy a kos megy, ezért kapcsoljuk hozzá ezeket az analógiákat, jó? Tehát, hogy itt az igazi probléma egyébként az asztrológusok esetében, amit a legtöbb asztrológus nem hajlandó ugye beismerni, és mert vagy nem látja át ennek a ciklikus idősávnak az okozati összefüggését, a klauzális összefüggését, és inkább ugye ilyen Carl Jungi szinkronicitási elméleteket kezd gyártani, ami az ő saját szubjektív torzításában jelentéssel bír. Az ugye tudjuk jól, hogy egy másik ember szubjektivitásában vagy objektív megítélésében nem feltétlen fog bármit is jelenteni. Jó, tehát, hogy én értem, hogy az ember mintákat keres, és értem abszolút, hogy az ember eleve egy mintakeresési folyamatot lát, illetve a fejlődési, tanulási folyamataiban az agynak szüksége van bizonyos kiindulási pontokra, de amikor látjuk azt, hogy logikailag és okságilag maga egy asztrológiai irányvonal egy szubjektív torzításban próbál összekapcsolni egy olyan viszonypárt, amely biológiailag nem összeköthető, akkor igenis ki kell mondani, hogy ez egy helytelen összekapcsolás, és ez, ha valaki alkalmazza, akkor konkrétan csak egy vallás filozófiai, tehát hogy egy vallást tesz most jelenleg, és egy vallási nézet tekintetében ad ki információkat, amely igazából semmilyen jelentőséggel nem bír, hinni lehet benne, de ettől függetlenül valódi, biológiai, megfigyelhető és visszaigazolható folyamatokat nem fog jelenteni. Tehát, hogy ha hisz benne, ha nem hisz benne, maximum placebo hatást fog érzékelni, de valódi okozati összefüggés nem lesz. Még ugye például, hogyha valaki ugye egy stresszes helyzetben egy kognitív terápiát alkalmazva, akár hirtelen ugye nézőpontot vált, vagy ugye az amigdalai érzelmi folyamatait áthelyezi a prefrontális kéregre, és ezáltal ugye változtat valóban ugye okozati összefüggésben az érzelmi állapotán, az teljesen más, mint amikor ugye placebo hatás alapján vagy bejön, vagy nem jön be. Tehát, és hogyha bejön, akkor meg ráadásul vissza is igazolja saját magának, hogy hát látod, hogy működik? Látod? De egy másik embernél nem fog működni, tehát, hogy nem véletlen látjuk ezeket a folyamatokat, és nem véletlen kell felhívni erre a figyelmet, hogy ha nincs okozati összekapcsoltság, akkor az egy hitrendszer. De szerencsére az asztrológiában van matematikai okozati összekapcsoltság a biológiai folyamatok és az idő folyamatok kapcsolatában, tehát a cirkadán ritmus a továbbiakban is egy összekapcsolási folyamat, és maga a lunáris ciklus egy összekapcsolási folyamat, tehát a Föld-Hold-Nap rendszer geocentrikus, geometriai hatásmechanizmusaiból kialakuló biológiai környezeti hatások igenis meghatározzák
meghatározzák az ember működését, érzelmi folyamatait, illetve viselkedési mintáit, hiszen hatással van rá a környezet, és idegrendszeri hatások tekintetében is ugye látjuk ezeket a folyamatokat, hogy mi az, ami látható, mi az, ami valóban viszonypárként felhozható és kapcsolható, és megfigyelhető az emberi viselkedési mintában, és mi az, ami nem. Jó, tehát, hogy az orvosi asztrológia jelenleg sajnos egy hitrendszer, én kimondom, tehát, hogy a továbbiakban is, hogyha valaki ezzel szeretne ellenvéleményt hozni, és vannak valóban okozati összefüggésben tudományos, megismételhető kutatásai, akkor nézzük meg, azonban jelenleg ilyenek nincsenek, és az orvosi asztrológia sajnos egy hitrendszerbeli, nem okokozati összefüggésbeli irányzat, aminek nincsen helye az asztrológiai rendszerben. Az asztrológiai rendszerben olyan okozati összefüggéseket kell használni, amelyek valóban a biológiai ciklussal összekapcsolható folyamatokkal figyelhető meg. Maga egy bolygó milyen napívet tesz meg, azaz az ember életében milyen életciklusok és biológiai hatások alakulhatnak ki abban az idősávban, amelyet szimbolikusan hozzá akar kapcsolni az ember. Ha megnézzük, ugye, akkor a Merkur esetében 88 földi nap ugye maga a ciklus, tehát a leggyorsabb keringésű bolygó, ezért ugye magát, a Merkurt, a gondolkodás ritmusát kapcsolták hozzá a akkori asztrológusok. Maga a gondolkodás, a viselkedési minták biológiai ciklusában az ember tekintetében teljesen populációs szinten valóban gondolati struktúrák tekintetében a fejlődéshez mennyi időre van szükség. Ezt nagyon fiatal gyermekek esetében lehetne ugye vizsgálni a 0 éves kortól, amikor ugye elindul a kognitív fejlődés, elkezd beszélni egy gyermek, akkor körülbelül mennyi idő szükséges neki ahhoz, hogy maga a gondolkodás, a beszéd elinduljon egy gyermek esetében. A 88 nap az körülbelül 2,9-3 hónapnak feleltethető meg. Most, hogyha megnézzük azt, hogy egy újszülött gyermek esetében a kommunikáció, gondolkodás mikor alakul ki, tehát maga a sírás, mint kommunikációs forma, az már újszülött korban ugye megjelenik, de ez maga a sírás az nem egy kommunikációs forma, hanem inkább ugye magáról a környezeti tényezőkkel szemben egy érzelmi állapotnak ugye a kimutatása, tehát hogy ez még nem tudatos kommunikáció, gondolkodás folyamatnak írható le. Maga a gőgicsélés, ami a sírástól eltérő örömből fagadó hangadás jelent, ugye az 2 és 3 hónap közé tehető, illetve 3,3 hónaptól a szociális mosoly és elsődleges interszubjektivitás alakul ki, tehát a baba szándékosan lép interakcióba a környezettel, mosoly, hangadás tekintetében, és körülbelül 9-12 hónap tekintetében jönnek a gesztusok és a mutatás, már egyértelmű szándékos kommunikációs aktus, és maga a beszéd az körülbelül olyan 1 éves kortól már el tud indulni 1,5 éves kortól. Jó, tehát, hogy láthatunk egy viszonylag gyors ciklust, hogy ha a 88 naphoz mindenféleképpen ragaszkodunk, akkor valóban egyébként 3 hónapos kortól indul el a gőgicsélés a legtöbb újszülött esetében, amely ugye a kommunikációnak valóban ugye az első lépcsőfokát jelenti. Tehát, hogy igen, mint mondtam, időciklusban a biológiai folyamatokhoz megfeleltetően kell egy időciklus mérési arányt kialakítani, és a Merkur esetében abszolút látjuk azt, hogy egy gyermek biológiai folyamatában ez a 88 nap valóban
kapcsoltságot alakíthat ki, és ezekben az esetben, amikor ugye maga a kommunikációs ciklus újabb és újabb érési folyamatokat kap, akkor ezt az időciklus megfeleltetést lehet ugye mérni és vizsgálni, illetve azt látni, hogyha ez a biológiai ciklus folyamat nem jön létre, eltér ugye a megszokott ritmustól, amit várunk ugye egy gyermek esetében, vagy egy fejlődési szakasz tekintetében, akkor miért történik meg az időciklustól, a biológiai ciklustól való eltérés, illetve milyen érzelmi ellensúlyozások jönnek létre, amely tekintetében, ha valaki eltér a biológiai ciklustól és nem tud a környezetéhez kapcsolódni, akkor milyen ellensúlyozásokat, homeosztázisnak megfelelő ellensúlyozásokat kell kialakítania annak érdekében, hogy a környezettel mégis fel tudja venni a kapcsolódást. És hogyha végigmegyünk az összes többi bolygó esetében, akkor szintén ilyen viszonypár kialakítások jönnek létre, ahol az ok-okozati összefüggés a biológiai időciklushoz vezethető vissza. Tehát az örömforrás tekintetében is ugye meg kell vizsgálni a gyermek és az biológiai időciklus között létrejövő folyamatokat, illetve azokat, hogy valóban például egy újszülött esetén, hogyha ciklikusan nézzük ugye a kommunikációs, illetve a viselkedési mintákban való megugrásokat, akkor látunk egy olyan időciklustól függő viselkedési mintákat, és igen, aki már nevelt gyermeket, az pontosan látja, hogy bizony vannak ilyen növekedési ciklus folyamatok, amikor ugye a gyermek ugye fejlődik, és ezáltal néha ugye gondolkodási ciklusokat látunk, és néha fizikai fejlődési ciklusokat látunk ugye a növekedési fázisban. És az asztrológia konkrétan ezt az időciklust rögzíti, és ezeket a ciklusokat vizsgálja ugye a társadalmi, illetve egyéni fejlődési kapcsolati rendszerekben. Tehát amíg az asztrológus ezeket a ciklus időket követi, és viszonypárban ezeket a ciklus időket vizsgálja, addig valóban egy ok-okozati összekapcsoltság van. Azonban, amint ettől eltér, onnantól kezdve egy hitrendszerbeli összefüggés alakul ki. Tehát, hogyha valaki ugye megint jön azzal, hogy azért, mert ugye a szinkronicitás tekintetében odafent ugye ez van, ezt kell létrehozni, és ezt meg kell élni, az nem igaz, mert valaki tud úgy is élni, hogy az időciklusának nem megfelelően éli meg a folyamatokat, tehát lehet ellensúlyozni ugye belső érzelmi folyamatok által, és akkor ezzel valaki felül tudja írni ugye a mundán környezeti hatásoknak megfeleltető biológiai folyamatokat egyszerűen nem lépi meg, hanem hátráltatja, kihasználja a környezetet, a környezettől fogja meg ezeket a folyamatokat, és ugye ha a környezet ugye olyan viselkedési mintákkal rendelkezik, akkor pótolni tudja a másik ember számára azt, hogy ne lépje meg azt a biológiai ciklust, amit neki meg kellene lépni, tehát ugye 30 éves korra van maga a Szaturnusz időciklusa, időbélyege ugye beültetve, és hogyha valaki ugye a felelősséget nem tudja felnőtt korára kialakítani, mert egy annyira gondoskodó édesanyával, vagy egy túl gondoskodó, sokszor már elfojtó édesanyával van dolga, aki ugye folyamatosan ad a gyermekének, és nem építi ki az ő esetében a felelősségteljes viselkedési mintákat, hanem ebben hátráltatja, akkor bizony az ő időciklusában, a biológiai érési folyamatban nem lesznek meg azok a viselkedési minták, amellyel ő felnőttként fog tudni ugye működni, tehát vagy a 2-es, vagy a 3-as szett halmaz viselkedési mintáiban fog megnyilvánulni, ami a későbbiek folyamán, hogyha egy teljesen más szociális környezetbe fog menni, ahol például az édesanyja már nem fog működni, és nem is talál olyan személyt, aki az édesanyjához megfelelően ugye pont ezt a eltúlzó, nem egészséges viselkedési mintát alkalmazza, akkor ki kell kényszeríteni a környezettől, hogy mégis megkapja ugye azokat a folyamatokat, amire szüksége van, vagy új viselkedési mintát kell kialakítania annak érdekében, hogy az egyensúlyát fent tudja tartani, és tudjon a biológiai ciklusával
egyező ritmusban működni ugye a környezetben, mert hát a környezet tekintetében is azért van egy elvárás, tehát hogyha valaki ugye 30 évessé válik, akkor már elvárja a társadalmi generációs környezet is tőle, hogy felnőttként viselkedjen, és az érzelmi folyamatait megfelelően tudja működtetni. Jó, tehát az asztrológia tekintetében ez az ok-okozati összekapcsoltság, és ezt kell vizsgálni ugye ebben a rendszerben, hogyha valaki eltér ebben a biológiai ciklusban, akkor milyen problémák, ellensúlyozások, és milyen társadalmi és környezeti eltérések fognak ugye létrejönni. Úgyhogy ezért tudom azt mondani, orvosi asztrológia egy hitrendszer, mert egyszerűen nem ezt a biológiai időciklust követi, amit egyébként maga az asztrológia a matematikai időmérési ciklusában valóban vizsgál, és minden egyes mintát ugye kódol, tehát ezért van az, hogy a születési idő tekintetében ennyiféle nyilvánulás van, hiszen a teljes rendszerben, és fontos az, hogy a teljes rendszerben, ami lehetséges és létrehozható, ebben vizsgálja ugye a személyeket egymáshoz viszonyítottan, hogy az egyik személy milyen biológiai időciklus variációs lehetőségekkel bír, míg a másik milyen biológiai időciklus lehetőségekkel bír. Mert hogy teljesen eltérő. Ugye beszéltem már arról, hogy a nót tengely és az érzelmi tengely különböző érzelmi ciklus folyamatokat kódol az emberbe, és ezáltal két ember esetében teljesen más érzelmi ciklus fejlődés figyelhető meg. Míg vannak emberek, akik mondjuk 1,5 éves korukban jutnak el arra, hogy az érzelmi folyamataikat valóban megtapasztalási szinten ki is tudják vezetni a környezet tekintetében, akkor van ugye egy másik személy, aki mondjuk már fél évesen ugye megéli ezeket a folyamatokat, és már fél évesen ki tudja fejezni a környezet számára az érzelmi folyamatainak a megnyilvánulásait. Jó, tehát, hogy ebben valóban eltér az ember az érzelmi ciklusaiban és a megnyilvánulásai tekintetében, a megtapasztalásai tekintetében is. Nem csak ugye abból adódóan, hogy más környezeti hatások érik, tehát epigenetikailag is befolyásolhatóak ezek a hatások, hanem azért is, mert teljesen más érzelmi érési ciklus folyamattal rendelkeznek az emberek. Tehát, hogy több variációs és változtató folyamatok is vannak, amelyeket figyelembe kell lenni, de mivel okozati összefüggésben vannak az érzelmi ciklus folyamatokkal, a környezettel, illetve a belső folyamatokkal, így ezek valóban okozati összefüggésben feltárhatóak, és valóban ok-okozati összefüggésben megvizsgálható az, hogy valaki eltér a biológiai ciklusától, amelyek természetesen szimbolikusan kapcsoltak egy viszonypárban az asztrológiai rendszerben, akkor mi az, amit látunk az ő esetében. Az asztrológia így vizsgálja az embereket, egyszerűen matematikai variációs időciklusokban, és ebben az időciklusban viszonyítja egymáshoz az embereket, illetve önmagához az embereket. Így ad ugye egy szélesebb képet arról, hogy mik azok a variációs lehetőségek, amik létrejöhetnek, és ezáltal a személy könnyebben be tudja helyezni magát a rendszerbe, és könnyebben tud viszonyulni önmagához, és a többi ember számára is. Úgyhogy a továbbiakban is azt tudom mondani, hogy maga az asztrológia egy nagyon erőteljes önreflexiós eszköz, illetve lehetőséget ad arra is, hogy az érzelmi folyamatainkat projektálni tudjuk a környezetre, és könnyebben be tudjuk azonosítani a saját érzelmi folyamatainkat, illetve könnyebben fel tudjuk mérni a másik ember érzelmi folyamatait, hiszen hogyha látjuk az összes variációs lehetőséget az időskálában, akkor azt is látjuk, hogy mi az, ami várható, és mi az, ami pedig kimondható, hogy nem fog létrejönni, mert nincsenek olyan variációs lehetőségek abban a biológiai életciklusban.
Vagy hogyha valaki ugye abban a biológiai időciklusban nem tud a környezet bántalmazó viselkedése miatt ugye egy megfelelő biológiai ciklust követni, akkor milyen ellensúlyozásokat kell kialakítani. Mert hogy itt igazából a mostani társadalmunkban inkább ez a jellemző, hogy a bántalmazó környezet miatt egy személy a biológiai ciklusát nem tudja követni, és ezért érzelmileg egyensúlyoznia kell, amely tekintetében ugye pontosan a testet fogja leterhelni, mert érzelmi folyamataiban ugye olyan hormonhatások fognak kialakulni, illetve olyan kognitív folyamatok, viselkedési minták, amely a szervezetet meg fogja bontani, és sajnos mérgező hatással lesz. Ilyen hatás például az, amikor valaki a reward rendszerében ugye az ételekkel, a cukros ételekkel jutalmazza magát, és próbálja ugye túlélni ugye azokat az érzelmi folyamatokat, amelyeket érzi, hogy meg kellett volna élnie, látja is, hogy szüksége van, de egyszerűen ebben a bántalmazó környezetben nem tud olyan emberekkel kapcsolódni, akikkel meg tudná élni ugye azokat a biológiai életciklusokat, amelyre szüksége lenne. De ugyanilyen helyzet az, amikor valaki egy tevékenységbe befordul, és azt mondja, hogy spirituálisan akkor követi az érzéseit, mert hogy normális, a valóságban létrejövő folyamatokban nem tudja megélni azokat az érzelmi folyamatokat, amiket szeretné, ezért teljesen elrugaszkodott érzelmi folyamatban kell ezt létrehoznia annak érdekében, hogy megélhesse ugye azokat a biológiai érzelmi folyamatokat, amelyre neki szüksége van. És innen jönnek ugye ezek a torzulások, ezek a szubjektív torzulásokat, amiket figyelni kell az embernél, és az R-mátrix tekintetében, egyébként csak halmazokról beszéltem, hogy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es halmaz tekintetében tudjuk a viselkedési mintákat ugye feltárni, de valójában itt egy 0-tól 5-ös sávig, vagy 6-os sávig terjedő értékeket is meg tudunk határozni, hogy a SET 2-es halmaz tekintetében az origótól, tehát a teljes érzelmi egyensúlyban, amikor nem kell akkora energiakifejtést létrehoznia a személynek, mennyire tér el az ő viselkedési mintája, mennyire erőlteti a folyamatot, vagy mennyire erőszakolja ki ezt az energiát, vagy mennyi energiát fektet ugye a kölcsönös energia folyamat tekintetében, hogy energiát tudjon kivenni ugye a közös folyamatból. Jó, tehát, hogy nem csak a halmazok azok, amik behatárolhatóak, hanem maga az egység is, hogy mennyire teszi, mekkora energiát fektet be annak érdekében, hogy ez a kapcsolódásból energia létre tudjon jönni. Az, amit szerettem volna most így hirtelen közzétenni és megmutatni nektek, illetve, mint ígértem az előző videóban, ugye kognitív technikákat, illetve fitokémiai anyagokat kerestem, amelyek valóban ugye ebben a stresszes helyzetben segítenek nektek abban, hogy egy picikét az amigdalai döntéshozatalt, érzelmi döntéshozatalt egy ösztönös viselkedési mintából egy tudatos formába tudjátok ugye átkeretezni. Az egyik folyamat ugye az, amikor a személy egy feszült helyzetben megáll, és kimondja magát az érzelmet önmagában, hogy ez egy stresszes helyzet. Ezzel ugye elindítja magát a kognitív gondolkodás, tehát eleve emeli magát a gyors érzelmi állapotot egy tudatos kéregállománybeli folyamatba, és ott kell ugye meglátni azt, hogyha kimondja magában a helyzetet, hogy én itt félek ebben a helyzetben, akkor átkeretezteti magát az érzelmi folyamatot. Ha analógiás szinten nézem, asztrológiailag ezt az állapotot, ugye beszéltem arról, hogy a True Éva, illetve a True Lilith tekintetében, hogyha a bakrák analógiában történnek ugye ezek a folyamatok, akkor igenis lehet a struktúrára hivatkozni, és akkor itt ugye maga a technika az úgy működik, hogy én érzelmileg rosszul érzem magam ebben az állapotban, ezért irányítom magát a folyamatot vagy passzívan, vagy aktívan ugye a struktúra irányába. Tehát időnyerés pontjából keretezni kell a rendszert, és meg kell nézni azt, hogy strukturálisan
milyen iránnyal lehet ugye időt nyerni, és az asszertív kommunikáció erre a legjobb, vagy pedig az a folyamat, amelyben a személy egy kérdést tesz fel a másik ember számára, és itt a struktúrára kell rákérdezni, hogy egyébként ez hogy működik itt, mi a bevett szokás, mi a rendszer, amit követnünk kell, mi a szabályrendszer, amit követnünk kell, és ez alapján lehet ugye erre hivatkozni, hogy hát akkor módosítsunk ezen a folyamaton, hogy valóban ugye érzelmileg biztonságosan tudjuk megélni ezeket a folyamatokat, és ne legyen az ember túlterhelt, feszült, stb. Ha ugye bántalmazó a környezet, akkor ugye azt fogjuk tapasztalni, hogy természetesen nem fogja érdekelni, és ugyanúgy nyomásgyakorlást fog gyakorolni ránk, ekkor fogod tudni azt látni, hogy ez nem egy kölcsönös kapcsolódás, hanem ugye egy kihasználó kapcsolódás, egy hármas halmazos viselkedési minta, amelyben te neked fel kell ismerned azt, hogy itt egy kizsigerelő állapotról van szó, amit hosszú távon csak akkor fogsz tudni fenntartani, hogyha megfelelően pótolod az energiát, mert a környezet ezzel nem fog foglalkozni. És hosszú távon ez neked nem lesz egy megfelelő környezet, mert ki fogsz égni viszonylag nagyon gyorsan, és vagy új munkahelyet kell keresned, vagy pedig el kell fogadnod, hogy az egészségedet nagy mértékben tönkre fogja tenni ez a munkahely. Több lehetősége van az embernek, tudom néha kénytelen benne maradni a bántalmazó környezetben, de azért a legtöbb esetben nagyon remélem, hogy vannak olyan lehetőségek, amikor az emberek ki tudnak lépni ezekből a mérgező kapcsolatokból, akkor ezekkel a technikákkal meg tudod tenni, és láthatod azt, hogy egy milyen viselkedési mintájú halmazban vagy, és ennek függvényében fogsz tudni változtatni. Remélem egyébként mindenki fog tudni változtatni, és a biológiai ciklusának megfelelően tudja a folyamatait majd megélni, és azokat a mintákat alkalmazni, amelyeket szeretne az életében megélni kölcsönös szett egyes halmaz tekintetében. Ha erre nincs lehetősége, akkor bizony a biológiai ciklusainak megfelelően ellensúlyoznia kell, vagy elkezd sportolni, amivel a feszültség ledhetővé válik, vagy elkezd ugye a reward rendszerével önmagának jutalmazási faktorokat beépíteni az életébe, vagy ugye túlzott olyan folyamatokat belerakni az életébe, amelyek akkora szubjektív torzítás, hogy ezt az egyensúlyt ugye fent tudják tartani, akár a hitrendszeri, akár az érzelmi állapotának az egyensúlyozásával, ugye fogja és tudatmódosító szerekkel ugye próbálja ugye ezeket az állapotokat feldolgozni, vagy egy olyan állapotba kerülni, ahol a prefrontális kérget ugye csökkenti, és az amigdalai rendszerben ezeket a feszült helyzeteket egyszerűen kiadja, kidolgozza önmagából. Hát nem véletlen volt az, hogy a akkori társadalmakban ugye ezek a nagyon erőszakos minták érvényesültek, hiszen ezáltal valóban a feszültség levezethetővé válik, és például a természetben sem véletlen alakul ki például a farkasfalkáknál az alfa, illetve az omega rendszere, mert egyszerűen vannak frusztrációs helyzetek, amelyet egy nem tudatos érzelmi állapotban akar kidolgozni magából az ember, és jól esik ugye kiadni a terhet. Egy tudatos ember, aki viszont már valóban képes az érzelmi folyamataiért felelősséget vállalni, és képes ezeket a belső folyamatokat a környezet külső befolyásolásával, illetve megváltoztatásával megváltoztatni, az jelenti már azt, hogy egy ember tudatossá válik, mert hogyha képes a belső érzelmi folyamatait
nem kivezetni negatív aspektusban, mint ahogyan azok kialakultak, hanem inkább a környezeten változtat, az már valóban tudatossá tehető, hiszen az ember tudatosan úgy dönt, hogy nem bántalmaz másokat, hanem inkább változtat a környezeti struktúrát annak érdekében, hogy a saját önazonosságát, a saját emberségét, a saját tudatosságát fent tudja tartani, és abban a megnyilvánulásban, megtapasztalásban tudjon érvényesülni, amelyben ő a saját önképét meg tudja élni, és amelyben valóban önazonosan tud viselkedni. És ezek valóban szorosan kapcsoltak a biológiai ciklusokkal, és hogyha valami eltér, ha valami nem úgy alakul, ahogyan az ember a biológiai ciklusában ösztönösen, tudatosan alakítja, akkor ott bizony ellensúlyozási pontok jönnek létre. Remélem segítettem ezzel a kisebb összefoglalóval, és most már te is kezded látni azt, hogy hol van a hit és a tudomány közötti összefüggés, illetve hol tudod eldönteni azt, hogy egy asztrológiai rendszer valójában egy szubjektív torzításból valakinek az érzelmi ellensúlyozásaként szolgál, vagy pedig valóban egy objektív lehetőséget, technikát, módszert mutat, amely valóban a te esetedben is alkalmazhatóvá válik, mert különbséget kell tenni a szubjektív torzítás, és különbséget kell tenni az objektív nézőpontok tekintetében. És azt mondom neked, hogy de vannak helyzetek, amikor te is egy bántalmazó környezetben vagy, és neked is egy szubjektív torzításra van szükséged, mert máskülönben nem fogod tudni egyensúlyban tartani önmagadat, ha nem vagy képes ugye a külső környezeti hatásokon változtatni. Ilyenkor tényleg menj kérlek a lilaködbe, old meg, hogy egy torzításban egy picit az érzelmi folyamataidat rendben legyenek, de legyél tisztában azzal, hogy az egy szubjektív torzítás, amely most csak időlegesen oldja meg a problémát, majd valahogy meg kell oldanod, hogy az objektív nézőpontba visszakerüljél, és valahogy meg kell oldanod azt, hogy a környezeti bántalmazó hatásokon változtatni tudjál, mert hosszú távon ezek a szubjektív torzítások nem tarthatóak fent, mert előbb-utóbb generáció